Megnéztem a Ma este gyilkolunk című filmet, és kellemes meglepetés ért. Igaz, hogy ez sem teljesen eredeti alkotás, hiszen erősen inspirálódott a Törbeejtve és a Gyilkosság az Orient Expressen történetéből. De ha már másolunk valamit, akkor így kell csinálni. Nem véletlenül használtam inspirálódott szót, mert bár a film alapváza valóban hasonló, rengeteg dolgot kicseréltek benne, és azt kell mondanom, hogy működik. Működnek a poénok, a helyszínek, a karakterek. Jó volt újra látni Koltai Robertet a vásznon, és Kern András is remekelt. Azt kell mondanom, hogy pályafutásuk egyik legjobb filmjében szerepelhettek, mert be kell ismerni, hogy a magyar filmgyártás azon korszaka, amelyben ők aktívak voltak, finoman szólva sem volt a csúcson. Film viszont remek helyszínekkel, jól megírt karakterekkel és jól felépített történettel operál. Sőt, Wes Anderson képi világa is visszaköszönt benne, ami kifejezetten jól állt neki. De a legfontosabb mégis az, hogy a film szórakoztató. Nem volt üres járat, minden jelenetnek megvolt a maga helye, a funkciója, a kompozíciók átgondoltak voltak, és még a zene használat is tudatosnak érződött. Külön tetszettek a visszatérő poénok, például a két srác a szintetizátorral. Egyszerűen zseniális volt. Összességében tehát azt kell mondanom, hogy ez egy remek film lett.